reggel van. Ugye úgy csinálsz. Wow. Geri. Mi az? Hát akkor... Geri kapcsolod. Yes! Please. Mutasd magadat. Mutatom magamat, Gabi. Az, hogy el van torzulva az arcom, annyira kész vagyok. Most jobbra! De jó megbasztad! Ne rombolják! Wap! Mi a? Már vissza. Azt mondom, ki van. Mi van ebben? Lehet az, hogy az újra választ. Melyik? Valami. Nagyon legudósak. Ez screen. Az előbb ment. Screen, Miss Lidl. Annyi az emlékezem.